Én Oliver vagyok, és itt vagyok a következő videómban. Clash Royale videó. Ja. Nemrég nyitottam ki Royal Giant-et, aztán meg most nyitottam ki nemrég eztet. Akkor elmegyünk ide a shopba, de nincs semmi érdekes. De, ha lássátok a gemeket, 10 gem is bírok valamilyen emótot venni. És mondjátok meg, hogy vegyek-e emótot, vagy ne vegyek emótot. Most nem fogjuk ezt a challenge-et játszani, hanem ezt fogjuk játszani. Kupákban fogunk menni. Lássátok, hogy itt volt a legnagyobb rekordom. És ja, ott volt a legnagyobb rekordom. Ahogy lássátok, én benyomtam a pályát. Na. Ezek amúgy nem kell azt nézzétek, hogy honyos, meg ő honyos, hanem oda kell ti figyeljétek. És sohasem szabad megijedjetek. Szóval sohasem szabad megijedjetek. Ha megijedtek, annál rosszabban jártatok. Várjunk. Nagyban amúgy megy az, nem? Na. Jaj. Nagyon jól csinálta. Perfect. Amúgy én vezetek, nem néztem, hogy. Na. Úgy igen, a legjobb, ha lerakjátok a nagy tankot, és mögéje Magic Archer-t, mert sohasem tudhassátok, Magic Archer és Elektro, ha van, mert nem mindenkinek van. Nekem minden karakterem van, 101-ből mind a 101. De egy éve játszom a játékot. Mivel ezt megnyertük. Ja. Itt lett az első végünk. Itt ezret kaptuk. Jó. Ez játék annyira szóró. A barátom itt valahol tart. Itt. Az az elektroverei. Csak azt ajánlom neki, hogy ebbe a játékmódba ezt a decket használja. Ezt. Ez klasszikus deck, erős, vagy ez. Mindegy, bír ez, vagy ez. Ez nem annyira ajánlom, de ez is nagyon jó deck. De ha fejleszted nagyon a kártyákat. De szerintem én ezzel mentem, nem tudom meddig. Várjunk. Ezzel a deckkel mentem innentől egész idáig. Nagyon erős a deck. Ezzel. Az egyessel. Most a 3-as használom nagyon drága.
De 1,9-es az drága. Most várom a fejlesztés 12-esre. 5. És 5 is. A klánt ezt ne. A klánba nem bírtok sokan jönni. De ha bejöttök, nem menjetek többet, hogy hívják. Ne jöjjetek oda-vissza, mert nem fognak engedni. Nagyon szigorúak. Ja, most akkor játszunk. Amúgy nem tudom, hogy ezt miért szoktam csinálni, de minden pálya elején így szoktam kezdeni. Mert ez leüti a Mega Knight-ot, leüt minden nagyjából. Még bele is sebez. Nekem mindig bele szokott sebezeni. Én ezt nem láttam. Most szívtad a cseh. Mindent hiába csináltam. Az a táverod ott offos. Azt is mondtam. Ez az. Jaj. Ne! 50 HP. Nagyon rossz. HP, 50 Savages klánban van. Aha. Sokáig volt 50 HP. Köszönöm. Játék. Na. Ez egy tisztelet a kivételnek, aki jól játszik. De például ez is 10-es, és nem tud rendesen játszani. Már az erővel bírnák 10, nem tudom hanyas lenni. Csak nem fejlesztem a kártyáimat annyira. Na. Ilyenkor szoktam még ilyennek kezdeni. Aha. Csak ilyenkor beparázok. Nem tudom, így át. Muszáj meg a nát. Ő ezt meg fogja oldani. Ne! Ne! Ez olyan rossz. Jézusom! Nem baj, van még egy. Van pót. Ja, pót. Amúgy ez nagyon erős, csak ritkán bírod ezt használni, nagyon. 999 HP-m van. Profi játék. Látszik, hogy én játszom. Azért már ne spóroljunk a kártyákkal. GG. Azt hiszem, hogy ez megvan. Ez az. Ez az. Úgy a retkés reklámá. Így. Három gen. Rendesen még mámokupákkal. Azt hiszem tegnap előtt volt a season reset. Ide estem le. Most meg menjek egy kicsit. Jó. Tudod játszani. Fizessen be eztet.
Vagy eztet, vagy maradjanak a gemek. Maradjon 240 így. Olyan, az bírom 10-esre. Menjen 10-esre. Úgy lássátok, mennyi kártyát bírok én fejleszteni? Szörnyű, milyen jó. Amúgy az első 12-es legendarim az ez volt, aztán meg ez. Oké, elég random kezdés. Tudom, hogy én is így szoktam kezdeni, de én azért valamit mellé dobok. Nem áll. Még leírt a tanks. Most esett le. Nem áll. Szegény. A power is low follow-d, sajnálom. Nagyon szivatom. Hiába dobtad le, öcsém. Ez meg 8-as és 10-es ellen dobott. Oké, szerintem a testvérem 8-as. Akiben nem is jól játszik meg. Jézusom, nem tudom milyen játék ez. Itt 50, aztán Lega Chest. Most próbálunk a Lega Chestre menni. Legyen újabb legánk, vagy próbáljunk, hogy ezeket itt tartsuk meg, és akkor a Season Reset kor szedjük be. Érted? De amúgy az egyik barátom játszotta a Clash Royale-t, és maximumra kivitte. Szóval ezt itt kinyitotta, aztán most bekapta a Season Reset ide. Valahol odafelé. Oké, azért mentem a pályába, én már dobta, de hiába dobtad. Most csak visszaadom. Jézusom! Ne! Jaj, ne fárasztó lesz ez a játék. Jézusom, hát Istenem! Az ott rendesen ütött. Mindig a kezeteknél legyenek az érók. Nagyon jó jártak. Mint én most, lássátok, mit csináltam? Benyomtam az Istenem. Utálom ezt így. Na, gyere, hoppá. Amúgy, ha akarjátok játszani a Clash Royale-t, nagyon jó kell legyen a szemetek, mert mindenhova kell figyeljetek. Föl, le, bárhova. Bármit dob, tik oda kell figyeljetek. Lássátok, ott van. Azt amúgy nem fogom kivédeni, mert rengeteget sebez, de én nem szoktam kivédeni. Így. Most majd ledobom a pekkát és kész. Ez kész. Kész vagy, gyerek. Kész vagy. Szia. Szegény elbíztatta magát. Ahogy sajnálom. Nem sajnálom inkább. A kettő, nem tudom mivel így kiütötte a táveremet majdnem. Na most üssed! Istenem. Ez megőrült, nem tudom mi a baja lett. Lehet, hogy jó ötlet volt. Nem tudom.
Elvesztetted. Öcsém. Iha. Lássátok, még a lehetetlent is felhoztam. 591 HP. Na, annyira erősek ezek a kártyák. Na, mi legyen? 3 muszkétert nem fogom használni, de az is jobb, mint... Miből van több? Abba elfogom. 3 muszkéter. Mit csinálsz? Nasszal. Meg drunkjánda van. Barzasztó. Na, mivel visszajöttem, pauza után, hallom megint ezek a reklámok. Jaj. Na. Na, ez jó lesz. Ne! Tényleg nem hiszem el. Jaj! Várjatok akkor. Ez jó lesz. Mi? Ugyanaz. Na, ez jó. Miss me. Jézusom! De ezt nem hiszem el. Annyira jó ötleteim vannak, ez a zene jobb lesz. És látogatom a zenéket nagyon. Milyen zene ez? Rendes zenét kérek. Na, ez jó lesz. Na. Köszönetet szeretnék kérni, akik feliratkoztak, és ja, azoknak köszönetet szeretnék kérni, és ja, ez is egy 3 korona, nem tudom, hogy hát bekaptam a koronavírust, nem tudom, megőrültem ez a játékkal, következő vinni ott leszek. Na, gyerünk. Kövi cél az lesz.
Ne. Jaj, Istenem. Ezért kéne a log. Jaj. És senkinek a csatornáját most nem mondom be, csak a Pepette Pro és Marki Gaming 15 nek a csatornáját mondom be, senki másnak. Ez az. GG. Milyen zene ez? Vékony hang. Na, ha ez nem lesz jó, akkor nem lesz semmi. Megvan a megabox? Gyerekek, nem hiszem el. Ott van a megabox. Megabox, Legendary Chest. Ez az. Na, nézzük. Ez nem Legendary Chest. Csak hogy mondom. Na. Baszra nyomom. Gyerünk! És log. Az előbb mondtam, hogy kéne log. Ez az. Jézusom. De vállaljam, megpróbáljam a következő challenge. Hát, ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!